Köszöntöm kedves nézőinket, Hírháttér című műsorunkat látják. A mai adás vendége dr. Diósi Katalin, a Szövetség a Kiválóságért Egyesület elnöke. Szeretettel köszöntöm, szép jó napot kívánok! Jó napot kívánok, és üdvözlöm a nézőket is! Hát nemrég vette át az alapító elnöktől ezt az elnökséget, úgyhogy egy kicsit majd beszélünk önről is, hogy mi ez a vérfrissítés, milyen friss gondolatokkal, vágyakkal érkezett ide az Egyesületbe, de mielőtt önre térnénk, én azt gondolom, hogy az Egyesületről beszéljünk egy kicsit. Nagyon szép neve van, Szövetség a Kiválóságért Egyesületnek az elnöke. Mivel foglalkoznak egészen pontosan, mi a feladatuk, mit tartanak feladatuknak? A fő feladatunk azt gondolom, hogy az európai minőségfejlesztési modellt terjesszük Magyarországon, ezáltal pedig segítsük a magyarországi vállalkozásoknak a sikeres, fenntarthatóan sikeres, hosszú távú működését. Mit jelent ez magyarul? Tehát ez egy nagyon jól hangzik, szerintem sokan már sejtik is, vagy kezdik sejteni, hogy mi ez a történet, de hogy egy kicsit írjuk le, hogy mi az a kapcsolat, ami önök és a vállalatok között van. Amit mi tudunk nyújtani a vállalatok számára, az egy modell. Ez az Európai Minőségfejlesztési Társaság által kidolgozott modell, ami valamikor az 1980-as években kezdett el igazából modellé formálódni, ami jó gyakorlatokon alapul. Tehát nem egy elméleti modell, hanem tényleges, sikeres cégek tapasztalatain alapult, és ez egy folyamatosan megújuló, meg felfrissülő modell, tehát az, hogy a 80-as években került kialakításra, az nem jelenti azt, hogy nem aktuális, folyamatosan aktualizálva lett. A legutóbbi nagy átgondolása a modellnek az 2019-ben zajlott le, tehát azt mondhatjuk, hogy most egy tényleg nagyon friss, nagyon aktuális modellről van szó, ami olyan nagyon aktuális témákat is behozott az új rendszerbe, mint például a fenntarthatóság, ami azt gondolom, hogy most egy nagyon hot topic. Ezen kívül a megatrendek folyamatos figyelése, tehát több olyan témakört is behozott a modell, ami azt gondolom, hogy az időtállóságát alá tudja támasztani, illetve hát maga az a sikeres céges háttér, ami mögötte van, azt tudja azt bizonyítani, hogy ez egy időtálló és jó modell, és ezért állt a szövetség a modell mögé, mint magyarországi hivatalos képviselője, és ezáltal mi hitelesen szeretnénk támogatni a szervezeteket a modell népszerűsítésével, a modellben való szakmai támasznyújtással, kapcsolatok kiépítésével, hiszen hát tudjuk, hogy a networking az manapság egy nagyon fontos vetülete a sikerességnek. Tehát ezek azok a főbb elemek, amikben a szövetség társként tud jelen lenni a sikeres vállalatok életében. Akkor ez egy több lépcsős történet, tehát hogy gondolom megvizsgálnak egy vállalatot, és akkor ők kapnak egy konkrét gyakorlati úgymond útmutatót a kezükbe, tehát hogy mitől lesznek ők sikeresek, mitől lesznek ők jobban működőek. Gondolok itt arra, hogy akár hogyan érzik magukat jobban a munkatársaik, hogyan tudnak vezetni jobban a vezetők, tehát ezt így kell elképzelni, elgondolni? Igazából ennél még több lépcsős. Tehát ha valamelyik cég úgy dönt, hogy szeretne ezzel a modellel foglalkozni, én első lépésként azt javasolnám, hogy ismerkedjen meg a modellel. Már maga az, hogy valaki megismerkedik a modellel, jellemzően fel szokott hozni olyan témákat, ami mentén ez az aha érzés előjön, hogy húha, vagy a húha érzés, hogy igen, tehát hogy ezt jól csináljuk, ez nagyon jó irányban van nálunk is, van, ami még kimaradt, tehát először egy önmagunkba tekintéssel kezdődik a munka. Ez lehet többféle szintű. Igazából akkor tud ez nagyon kiteljesedni, teljesé válni, hogyha ezt egy komoly önértékelés követi. A modellnek ez olyan, mintha valaki, bocsánat, hogy közbevágok, valaki elmegy a pszichológushoz, hogy helyre rakja magát, nem? Tehát ugyanez cégszinten szinte. Első körben saját magát kell, hogy megvizsgálja. Tehát mi inkább tükörbenézésnek hívjuk ezt az önértékelés
értékelési folyamatot. Maga a modell egy nagyon jó tükröt, egy jó felületet tud biztosítani arra, hogy tényleg egy struktúrált módon tudjon a szervezet magára ránézni, rátekinteni, és fel tudja térképezni azokat a területeket, ahol erősségei vannak, illetve meg tudja határozni azokat az irányvonalakat, amiben jó lenne elindulni, fejlődni, fejleszteni saját magunkat. Ezután természetesen van egy olyan fázis is, amikor külső értékelők segítségével egy külső tükröt is visszakaphatnak. Ugye ez már egy következő szint. Itt attól függően, hogy milyen érettségi szintről beszélünk, lehet egy kisebb hangvételű külső értékelői munka, vagy lehet egy nagyon komoly, nagy értékelői munka is mögötte, ami során egy nagyon komoly, nagyon részletes visszajelzést kapnak a cégek arra vonatkozóan, hogy milyen irányban érdemes elmozdulniuk. Emögé, az egész folyamat mögé rendszert is építettünk, két rendszerünk van, az egyik a Nemzeti Kiválóság Elismerési Rendszer, elnézést, a másik pedig a Nemzeti Kiválóságdíj. A Nemzeti Kiválóság Elismerési Rendszer az a folyamatos fejlődésnek egy nagyon jó platformja tud lenni, nagyon jól elő tudja segíteni azt, hogy akár évről évre egy vállalat önmagára tekintsen, vagy külső értékelők segítségével folyamatosan megkapja azt a visszajelzést, hogy hol áll, hol merre felé tart, és miket kell annak érdekében tenni, hogy továbbra is sikeres legyen. Illetve a Nemzeti Kiválóságdíj pedig ugye a többi szervezettel való összevetésnek a lehetőségét nyújtja, kategóriánként meghatározva, méret, illetve működés és irány szerinti kategóriánként meghatározva, én, mint szervezet, hogyan viszonyulok, hogyan állok a többiekhez képest. Azért ez nagy bátorság kell valakinek, vagy nagy érettség, inkább azt mondom egy ilyen cég részéről, hogyha már valaki azt mondja, hogy ebben a kategóriában megméretteti magát. Lehet ez bátorság is, illetve lehet ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy tényleg ne csak saját magukról kapjanak visszajelzést, hanem egy viszonyítási rendszerben el tudják helyezni maguknak. Én minden ilyen lehetőséget lehetőségként szoktam definiálni, és aként is élek meg. Tehát én szeretném, hogyha ezt a szervezetek is így élnék meg, hogy ez lehetőség számukra arra, hogy vagy csillogjanak, vagy pedig ténylegesen, objektívan el tudják helyezni magukat a modell mentén abban, hogy mennyire érettek a kiválóság útján. És hát ugye végigvezetve vannak, tehát a kezüket megfogják, hogyha esetleg valami történne a cégen belül, tehát azért itt tudnak segíteni abban, hogy ezeket akár a pozitív eredményeket, akár hogyha még valami annyira nem működik, ezeket feldolgozzák, és a következő szintre tudjanak benne lépni, gondolom. Tehát azért itt igen, ugye segítve vannak. Van rá lehetőség természetesen, tehát magának a rendszernek az alapvető elemei azok az értékelések, de természetesen emellett van egy nagyon jó komoly szakmai háttérrel rendelkező felkészítői gárdánk is, akik hosszú évek során szerzett tapasztalatok mentén tudják segíteni a szervezeteket. Nagyon szép eredményeik vannak, ugye. Ezt gondolom, ez két részből állhat ez az eredmény. Egyrészt, hogy kaptak már díjakat, tehát nem csak úgymond a levegőbe beszélnek, hanem ezt már nagyon sok szakmai elismerést tudhatnak magukénak. A másik része viszont az, hogy ami gondolom önöknek a fontosabb az az, hogy folyamatos visszajelzést kapnak a cégektől, meg folyamatosan látják azt, hogy egy cég jobban működik, egy cég előrelépett valamiben. Ez így igaz. Szerencsére vannak olyan céges kapcsolataink, amely cégekkel akár évtizedek óta együtt dolgozunk, és folyamatosan látjuk, hogy hogyan tudnak egyre sikeresebben teljesíteni a modell mentén. Ez a nagy eredmény igazából, hogy visszatekintve a sok-sok évre, hogy ez hogy működik, ez nagyon jól lehet látni. Igen, egyrészről. Másrésztről viszont azt is látjuk, hogy talán, és reméljük, és hisszük is, hogy a modell mentén való folyamatos fejlődésük elősegítik őket
őket abban, hogy üzletileg is sikeresek tudjanak maradni, sőt, egyre sikeresebbek tudjanak lenni. Én azt gondolom, hogy a mai kőkemény üzleti világban ez egy nagyon fontos tényező. És a kőkemény üzleti világban szerintem az is nagyon fontos tényező, hogy önök is folyamatosan meg tudjanak újulni, mert hogy mindig ezt már ilyen frázisként fogtatjuk, de tényleg igaz, hogy annyira gyorsan változik az életünk, és annyira gyorsan változik az üzleti élet is, az, hogy milyen szabályok vonatkoztak tavaly, az már nem biztos, hogy idejére is érvényes, tehát önöknek is ez egy folyamatos tanulás, tehát gondolom önmagukat is vizsgálják, és önmaguk is megpróbálnak fejlődni, tehát ugyanazt a modellt alkalmazni saját magukra is. Ez így igaz, igyekszünk és erre törekszünk, hogy ne csak bort igyunk és vizet prédikáljunk, hanem valóban magunkra is alkalmazzuk a modellt. Éppen most vagyunk egy stratégiai alkotási folyamatban, amely során természetesen a modell mentén való gondolkodás jellemzi a stratégiai alkotási folyamatot is. És akkor ön, mint új vezető, gondolom, hogy új gondolatokat, új fajta gondolkodásmódot is hoz egy kicsit az Egyesület életébe, hogy éli ezt meg, hogy tudott kapcsolódni az Egyesülethez ilyen szinten? Magával a modellel, illetve az Egyesület oszlopos tagjaival már évtizedek óta ismerettségben állok, de nem olyan mély szinten, mint ahogy most ezt a fonalat sikerült felvennem. Igazából nagyon aktívan 2020 óta vagyok jelen a szövetség életében, és hát ugye az alapító elnöktől vettem át ezt a szerepet. Hát, ez egy óriási kihívás, és én nagyon remélem, hogy rászolgálok erre a bizalomra, amit kaptam a tagságtól, illetve a vezetőségtől. Nekem nagyon komoly gondolatom az, hogy a fenntarthatóság témakörét hozzuk be nagyon markánsan az Egyesület életébe is, illetve a modellen keresztül a szervezetek életébe is, illetve hát az szerintem egy üzenetértékű, hogy egy nagyon fiatal személyt választottak elnöknek, és hogy egy hölgyet. Az előző elnökünk is hölgy volt, de hogy ezt a bizalmat fenntartják a hölgyek számára. A minőség szakma kicsit el tud férfiasodni, és ezért külön örülök neki, hogy megtartották ezt a vonalat, a szervezet megtartotta ezt a lehetőséget, és továbbra is hölgyet választottak elnöküknek. Én remélem, hogy tovább tudom vinni azokat az erős vonalakat, illetve azokat a fő alapértékeket, amit évtizedeken keresztül az előző elnökünk hozott magával, és erre ráépítve, mint egy kiegészítve tudom tovább vezetni, irányítani magát a szervezetet. Hát sok sikert kívánunk hozzá, én azt gondolom, hogy ezzel a fenntarthatósággal nyitott kapukat dönget, de biztos, hogy itt is nagyon sok irányítás, nagyon sok iránymutatás, és nagyon sok útmutatás az, ami a cégekre, a cégvezetőkre, de akár az ott dolgozó emberekre is ráfér, mert szeretnénk, ha ezek így jól működnének, csak még nem biztos, hogy tudjuk, hogy hogyan tudnak ezek jól működni, úgyhogy szerintem ez biztos, hogy olyan lesz, amiben nagyon nagy támogatást fog majd kapni a cégektől. Gratulálunk ehhez a kinevezéshez, és nagyon sok sikert kívánunk az elkövetkezőkben a munkához, hiszen hogyha önöknek jól fut a szekér, jól tudják csinálni a dolgokat, ugye akkor az a cégeknek is sokkal jobb eredményeket fog eredményezni, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt volt. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Hírháttér című műsorunkat látták, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!